Vallom és hiszem, hogy két ember kapcsolata sokkal fontosabb és erősebb lehet, hogy ne bírjon ki egy átmeneti hűtlenséget, vagy minek nevezzem. Az jut eszembe, hogy Szigeti Laci mondta nekem körülbelül ezelőtt egy évvel, hogy eleget szolgálta Miklost az életébe. Most már ne szolgálja halála után. Én azt gondolom, hogy föl sem merült bennem, hogy kevesebbet szolgáljam, és ez talán azért sem, mert egyszerre, mint háziasszony, és mint társ érdekelt, amit írt, érdekelt a személyisége, független attól, hogy most éppen valaki más szeret, vagy nem. Azon kívül éreztem a becsületességét. Ő legalább annyit szenvedett a szerelmé miatt, mint én. A vesekőtől kezdve az infarktusokig, embóliáig, tehát a szerelem meghozta a szomatikus betegségeket. Nem volt neki könnyű, hogy megcsalt engemet. A szellem önállóságomat mindig megtartottam, erre csak később jöttem rá, hogy a munkám és az, amit csinálok, azt meg tudtam oldani a háztartás és a mikroszolgálata mellett. Most érzem csak, hogy könyvem jelennek meg sokkal több, de akkor is jelent meg. Az, amit mondtam, hogy a gyerekkor, ami egy más halálélményhez szoktatott, segített, hogy az nem szörnyűség, amit még anyámtól és a falusi asszonyoktól tanultam, és akkor így, mikor a gyermekklinikára kerültem, és láttam, hogy ott vannak ellátatlanul haldokló gyermekek, elkezdtem ezzel foglalkozni. És akkor jött az, hogy engedjük otthon meghalni a gyermekeket. Ez volt életem legnehezebb, legbátrabb cselekedete. Nem voltam benne biztos, hogy jó, minden gyermek után mentem nézni, hogy bírja az anya, ellátja az orvos, hogy viseli a gyermek. Tehát ez mind előkészített a hospice-ra. Beteg gyermekről beszélünk, de vegyük az egészségeset is. 3 éves korába kezd a gyermek először érdeklődni a halál után. És akkor elkezdünk neki hazudni, és mindenféle szépet mesélni, mert találkozik, hogy ott van egy döglött madár. Elütötte a kutyát az autó. Vagy egész nap mit hall a rádióba, a tévébe a felnőttektől? Lezuhant, meghalt, fölrobbant, ennyien meghaltak. Na most, ha még béke van, akkor is a gyermek 3 éves korába kezd kérdezni, és válaszolni kell az egészségesnek. Erről 2 könyvet írtam. Képzel, a legsikertelenebb könyvem, nem vették, mert félnek a felnőttek attól, hogy a gyermekről, halálról beszéljünk. Rájöttem, bizonyítottam, mertem vállalni, hogy igenis a beteg gyermek fölismeri azt, hogy közeledik a halála, beszélni akar róla, és mi nem engedjük és nem hagyjuk. Amerikába elfogadták és megvalósították a WHO azt a programot, amit én írtam meg, hogy gyermekekkel, haldokló gyermekekkel, pszichológiailag mit kell csinálni, hogy lehet velük kommunikálni, hogy lehet fogadni az ő halálfélelmüket, hogy lehet rá válaszolni, hogy lehet megnyugtatni. Belegondolok, hogy tudtam azt, hogy ellátni a haldoklókat, tudományos kutatómunkát végezni, könyvet írni, háztartani, Miklós, amit felolvas, mindig meghallgatni, hozzászólni, társasági életet élni, társadalmi életet. Az írók akkor nagyon összejártak. 30 évig voltam kialvatlan. 30 évig nem tudtam magam soha kialudni. Miklós tulajdonképpen vadember volt, gyönyörű, hódított, szép férfi volt. Nagyon kulturált, ragyogó kinézésű, ez a nyers férfi szépség aztán átment a szellem szépségébe. Hogyha nézik az arcát, a későbbi fényképeit, abban már benne van az a Mészöly Miklós, aki az örök ellenálló. Akár mi volt, például 56, ha valahol lőttek neki, azonnal oda kellett rohanni. Az egész életünk tulajdonképpen az én részemről szorongásba és sok félelemet telt el, mert ő nem ismerte a félelmet, és nem ismerte a veszélyt. Bármi történt, veszély, nehézség vagy valami, mintha vonzotta volna. Nem ismerte a halálfélelmet. Emlékszem, 56-ban lőnek, és fölébreztem, hogy kincsem, ébredj föl, gyere, menjünk le a pincébe. És ő azt mondja, hogy minek? Mondom, mert lőnek, nem hallod? Azt mondja, na és? A kertbe robbant egy akna. Neki mindig ki kellett állni, mindig ki kellett mondani azt, amit gondolt, mindig ellenállni kellett. Ő volt a kárta szóvivője. Ajaj, mi volna most is, hogyha élne. Nekem 2 életem volt. Sokszor itt eszembe, hogy egyszer valóban meg voltunk hívva, és én nem mentem el, mert a doktorátusra készültem. És kérdezik, hogy miért nem jött el.
igen, és mondta, hogy készül a doktorátusára. De feleséget, az aranyos, kedves teremtés, az a jól főző háziasszony, az doktorál? Vagy például, hogy én haldoklókkal dolgozom. Egy kettős életet éltem, eleinte csak tudományos kutatómunkát végeztem, de oktattam, és haldoklók mellett dolgoztam, és gyermekhaldoklókkal. Nem volt mesterem, nem volt irodalma, úgy kezdtem, minden tudás nélkül. Ez volt életem egyik legszebb szakasza. Behoztam valamennyit a Miklós életébe, keveset, de azért az bejött az írásába. Annyira megszoktam, hogy amikor vele vagyok, hogy ő fontos, és ugye ő Mészői Miklós az író, meghívtak Debrecenbe a professzorra a klinikára, szakmai látogatásra. Mindig kérdezték, hogy mit kívánok nézni, és egyszer egy ilyen kis kör alakú nyíláson benéztünk, egy koponyát éppen trepanáltak, és kérdezték, hogy meg akarom-e nézni, bemenjünk, és odafordulok Miklóshoz, kérdeztem, hogy menjünk, és megyünk tovább, és mindig kérdeztem. És erre azt mondta egyszer csak az orvosok vezettek, hogy de hát Ellen, hát maga a szakmai vendég, miért Miklós kérdezi mindig? Mert teljesen szokatlan volt nekem az, hogy én vagyok a vendég, én vagyok, aki fontos. Nekem nagyon megfelelt a feleség szerep. A 3/3-as aktát kikértem, és annyit kacagtam, így kezdődik, hogy milyen volt a Mészői felesége. Aranyos, kedves, a világ legkedvesebb, legtisztább asszonya. Ő rengeteget segített. Mikor valamit írtam, elolvasta, rám néz szikrázó szemekkel. Ő nagyon haragba is tudott lenni. És azt mondta, te egy magyar író felesége nem ír le ilyen mondatot. És ezt teljesen elfogadtam. És mondta, hogy nem érzed a mondat ritmusát? Nem éreztem. De mi történt? Végül is megtanított írni, nem? Én az írásemben csak egyet tudok hozni, azt, amit megéltem, az őszinteségem. Nekem nincsenek titkaim, én abszolút kiadom magamat, de más nincs. Az írók pedig építkeznek, elképzelnek egy világot, megvalósítják. Én csak mesélek az életről, de megtanított világosan, tisztán, vigyázz, hogy fogalmazol. Polczk Alen, a Magyar Köztársasági Érdemrend középkeresztjének tulajdonosa, a gyermekek pszichés és idegrendszeri betegségének gyógyítását szolgáló új diagnosztikai módszerek kidolgozásáért. A Magyar Hospice Alapítvány létrehozásáért kapta 5 évvel ezelőtt az elismerést. A hihetetlenül fiatalnak látszó, akkor 79 esztendős Polczk Alent gyász közepette érte az örömhír. Férje, Mészői Miklós író, a közelmúltban hunyt el. Én már 3 éve tudtam, hogy Miklós meg fog halni. Tehát tulajdonképpen az utolsó 3 év, ezt úgy hívjuk, hogy megelőlegezett gyász. És azon kívül a halálhoz más a viszonyom. Miklós nem vesztettem el végleg azzal, hogy meghalt. Ellenben nagyon kínos volt számomra a temetés, mert az nekem ceremónia volt. Egy olyan temetést képzel, hogy kondolál a fél ország, és közben kapom a kitüntetést, és jönnek a táviratok is, és a levelek is, hogy gratulálnak, kondoláló és gratuláló együtt. Ennek volt egy bizonyos terhelése, de valahogy még megőriztem a humorérzékemet is, hogy hát ez milyen vicces, milyen különös helyzet. Az, hogy egyedül vagyok, nekem nem olyan szokatlan, mert mivel sokat voltam egyedül, akkor is, amikor élt, azért, mert amikor szeretője volt, vagy Kisorosziba kint volt, nagyon szerette Kisoroszit, akkor én hétközben dolgoztam, csak hétvégén mentem ki. Tehát evidens volt, hogy a hét közepét egyedül töltöm. És nagyon furcsa dolog jut eszembe. Olvasom egyszer, hogy aki a tudatalanyával együtt él, tud kommunikálni vele, az sosincs egyedül. Tehát én nem érzem a magányt. Hogy Miklós nincs velem, természetesnek tartom, mert az utolsó 3 év az olyan pokolian nehéz volt neki és nekem is, és ami nekem utólag, mint felismerés, pedig akkor is tudhattam, mert tudtam, hogy közeledik a halála. Tudhattam azt, hogy nem szabad elhúzni a halál idejét. Az utolsó percekben levétettem a készülékekről, és hogy hagyják meghalni. De azelőtt még próbáltam életbe tartani, hiszen amikor megtagadta, hogy kórházba megy, nem akarta beszedni a gyógyszereket. Evidens volt, hogy a halált választotta, és meg akart halni. Barátaim, a bölények nem trappolnak hiába.
mikor már látják, hogy a helyzet reménytelen, megállnak, és várják, míg betemeti őket a hó. Nehezen engedtem el. Ő már rég nem akart élni, és én még egy darabig mindent elkövettem, és ez egy bizonyos fokig önzés is, hogy még éljen, hogy még legyen közöttünk, hogy próbálok mindent, hogy még ezt, hogy még azt, hogy még természetgyógyász, hogy még egy kicsit mozogjon, még örüljön az életem, még legyen körülötte. Azt, amit szeret, azt főzni. Ezt röviden úgy fogalmaztam meg, hogy teszi habos fekete a bölénynek. A saját szeretetemnek az önzése. Sőt, annál nagyobb önzés, hogy ne legyen lelkismert furdalásom. Még masszírozni, még próbálni sétáltatni, a legfinomabb ételeket eléje tenni, hogy mutatni, hogy süt a nap, hogy virágot tenni eléje. Ez azért önzés is. De neki már nagy szenvedés volt az élet. Ő már rég megtagadta az életet. Megegyeztünk, együtt írtuk meg a gyászjelentését, otthon akart meghalni. Elvesztette a tudatát, kómába volt. Amikor fölismertem, hogy most már ez neki tarthatatlanul nehéz, 6 óráig tartott a harc az orvosokkal, ameddig végre aláírásommal, más orvos bevonásával lekapcsolták a készülékekről. Na most ezt nagyon fontosnak tartom, mert a hospice filozófia vallja, hogy a halál idejét sem sietetni, sem elhúzni, nem szabad. Tehát azt, amit én a hospice-ba tanultam, megvalósítottam az életembe. Én ezt nagyon fontosnak tartom, hogy ki tudtam amellé állni, jól van, hogy egy darabig gyenge voltam, és vissza akartam tartani, hogy még egy kicsit éljen. De amikor nagyon rossz lett a helyzete, reménytelenül rossz, akkor én kívántam, hogy mesterségesen ne tartsuk életbe. Még azt sem engedtem, hogy vérátömlesztést adjanak. Az ember hiszem, hogy tovább él valamilyen különleges szinten, tehát megéli az ember azt, hogy valahol az énje még egzisztál, sőt, azt tapasztaltam, hogy adott alkalommal kapcsolatba lehet velük lépni. Hogyha én nagyon el vagyok foglalva a saját gyászommal, a saját bánatommal, akkor visszatartom, mert ő is még egy darabig még kötődik ide ezekhez a problémákhoz, a földhöz és a szeretteihez. Tehát igazából úgy tudunk segíteni, és minden vallás ezt tanítja, hogy megpróbáljuk elengedni, szabadon engedni, akkor mi is jobban viseljük a gyászt, és segítjük őt, az eltávozottat. Hiányzik nekünk. De ha tudom, hogy én segíthetek rajta, akkor az már egy pozitívum. És én meg tudom ezt a lépést tenni, hogy úgy fordulok feléje, hogy elengednek. Olyan nagyon szeretem a színeket. Az életet minden színűnek látom, sajnos még most is 1000 színűnek. Ha itt körbenéz most is, hogy itt ülünk ezen a narancsszínű garnitúrán, hogy itt vannak ezek a színes virágok körülte, most februárban kint nagy fagy van. Minden éjszakára viszem őket hűvösebbre, mert ők tovább tartanak. Azt mondom, hogy viszem őket aludni. Tehát az életnek 1000 színe van, és minden színt szeretek. A barnát azért, mert Miklós nagyon szerette a barnát. Ugye a halál színe fekete, ez csak nálunk, mert például keleten fehér, és Széken, az Erdélyben egy falu, fehérbe gyászolnak még most is, és mikor tartják a nagy ünnepséget, a tatárdulás idején, mikor kipusztították a falut, megünneplik ezt az évet, fehérbe gyászolnak. A halál, hogy milyen színű lesz, nem tudom, egy kicsit kíváncsi is vagyok rá, mivel több száz haldokla mellett voltam, tudom, hogy sokféle halál van, és sokat foglalkozva a halálközeli élményekkel, és egyáltalában az irodalmával a halálnak, tehát hogy mi történik azután, ezek csak mind megközelítések, de mindesetre egyszer volt egy olyan élményem, a testvérem fiatalon, 52 évesen, nagyon nehezen halt meg, mert amikor odasukta nekem, hogy te nagyon rosszul vagyok, rád hallgatnak az orvosok, szóljál, hogy adjanak valamit, ez az ájulásnál is rosszabb. Jó barátunk volt az orvos, beültünk a kocsiába, kimentünk, és helyett, hogy egy morfium injekciót adott volna, preparáltak egy mélyvénát, és még 3 napig eszméletlenül küzdött, és ez rettenetes volt számomra, hogy a segítés helyett azért vittem a nehézséget. Kellett volna követeljem, és mondjam, hogy morfiumot és nem mesterségesen még életbe tartani. Nagyon bántott, hogy így történt, mert gyönyörűen viselte addig. Tudta pontosan, hogy meg fog halni. És fölmentem a havasokba, nagyon szerettem a havasokba 2-3 napig egyedül lenni. És akkor volt egy olyan élményem, hozzátartozik ahhoz, hogy milyen szín a halál, hogy mintha egy felhő közeledne hozzám, nem nagy, egy aránylag kis felhő, és annak ragyogása van, csak ez a ragyogás nem olyan, mint a földi fehér és fény,
lény, hanem nem lehet leírni, hogy milyen, és egyszerre olyan szeretet és nyugalom vett körül, és éreztem, hogy ő. Megnyugodtam. Vége volt a gyásznak, vége volt annak, hogy elügyetlenkedtem, hogy hagytam annyit szenvedni, levette rólam ő. Az, hogy mit él meg az ember, és milyen, ha az ember 30 évig tanatológus, talán egy kicsit triviálisnak is tűnik, amit mondok, kíváncsi is vagyok rá, néha félek egy kicsit az oda vezető úttól. Attól a részétől, hogyha leépülök, ha nem leszek szobatiszta, hogyha nem tiszta a tudatom, de abba bízok, hogyha nem is lesz tiszta a tudatom, most is, amit utoljára a kórházban tapasztaltam, beszélgetünk a főnővérrel, a szobánkba ketten haltak meg, és azt mondtam, mindenki úgy hal meg, amilyen ember volt. Van, aki káromkodva, és kiabálva, és lázadozva, és van, aki nyugodtan és derűsen.